Nagy szeretettel köszöntünk mindenkit, sziasztok! Visszatértünk a Laptiminggal, és egy igazán érdekes, kis, sportos autókat tartalmazó adás vár ma rátok. Lesz itt velünk egy jó kis BMW Z4 és egy kis Porsche. Nem menjetek sehova, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Márpedig a Z4-essel kezdünk. Jánosom, ha jól tudom, hozzád kell fordulnom, hogy mesélj egy kicsit az autóról. Én azt látom, hogy a gumi sem feltétlenül a legszériább, a felni sem legszériább, mert ilyet én még nem láttam BMW-n. Mennyire van pályázásra optimalizálva, és mit kell róla tudnunk? Amelyik autón ultra-legerát látsz, az általában nem pályára van optimalizálva. Igen, utcára veszik ezt, igen. Abszolút. Tehát, hogy azért szerintem a kb. A legkönnyebb, vagy az egyik legkönnyebb felni. Igen. Tehát, hogy abból látszik, hogy igen, ezzel pályázni szoktak, hát meg a slick gumi azért az sok mindent elárul. Meg érdekes, az első dőlés az se széria, igen, biztos vagyok benne. Pont azt akartam, hogy érdekes módon az egyetlen nagyon nagy átalakítás az a torony, hogy lehessen ekkora dőlést, és amúgy meg széria a kocsi. Ugye manuálváltós, de hogy nincs benne semmilyen nagy okosság. Szoktak vele pályázni, ugye Erdélyből jött ott. De hogy ugye ez egy 265... Erdélyből átjött megint miattunk lábon egy ember. Igen. És hozott vele 4 kereket, azért nincs benne jobb oldalülés, mert ott jött az egyik kerék. Meg akkor azért kaptunk pálinkát. Igen. Amit ezúton is köszönünk neki. Igen. Szóval alapvetően ez egyébként olyan szempontból tök jó az adás, hogy hátsó kerék 265 ló a mind a két igen, oldalon. Különböző játszós autók. És egyébként tudom, hogy nagyon sok ismerősömnél, amikor játszós autót akarnak venni, és nem MX-5-öt vagy GT86-ot, akkor ugye ez a következő lépcső, hogy hátsó kerék, és akkor most egy Cayman vagy egy Z4. Aha. Tehát, és orrmotor, középmotor. Középmotor. Ugye általában azért az egy kevésbé olcsó megoldás. Tehát ebbe egyébként mennyit számít az, hogy az Z4-esből a legtöbbet kabrióban látunk, de hogy ez kupé, azért az egy nyereségesebb buli, főleg pályázni. Igen, tehát merevebb. Tehát, hogy pályázni szerintem ez egy jó választás. És ugye valószínűleg ez a motor is egy jó választás, mert azért ezek sokáig mennek ezek a motorok. Hát régen a német hosszútávú bajnokságban a V5-ös vagy V6-os nem V6-ösben bőven volt ilyen. Igen. Széria közeli. Nagyon durva. Nincs más hátra, mint lejátszani, hogy ki kezd vele. Ez most nem jött be. Most annyira nem. Mindegy, majd megcsipandozzuk a következő adásra. Igen, János. Hallgatunk. Nem tudom. De nézi a slicket! Akkor én megyek. Forognak a kereskerekkel. Küldjed előre. Ja, mennyire. Ja, menj! Nekem mindegy. Mennyi? Üdvözlök mindenkit! Ez egy 2007-es BMW Z4, 2006-tól volt facelift, és ez már az NS motorkódú soros 6 hengeres 3 literes motort kapta meg, ami azt jelenti, hogy nem a vasblokkos M54 B30 van benne, ami 231 ló, hanem már az első magnéziumblokkos motor van benne, és 265 lovat préseltek ki belőle gyárilag, egy sokkal szélesebb fordulattartományban. Most kombinálva egyébként egy 50-50%-os súlyelosztással, amit ez a csodálatos autó tud, meg azzal, hogy gyakorlatilag rajta ülsz a hátsó keréken, ez biztos, hogy egy álom lehet vezetni. Ha megnézzük a belteret, egyébként hordozza az adott korszaknak így a BMW-s vonásait, váltógomb, nyilván a színkombinációk, a vonalvezetés, meg a műszerfal, de valahogy úgy mégis kitűnik abból, hogyha azzal összehasonlítva, mint hogy mondjuk beleülnél egy E46-ba. Hogy mégis mik azok az apró módosítások, amitől egy N52-es motorból kijön a 265 ló, és nem pedig csak 231, mint az M54-ből, pedig ugyanúgy 3 liter. Egyrészt a leömlő. Itt azért annak ellenére, hogy tehát hogy ott van a végén a katalizátor, itt azért figyeltek rá, hogy az úgy normális legyen. Tehát akik láttak már szép leömlőt, azok tudják, hogy
valahogy így néz ki, és ez egy gyári leömlő. Nincs benne semmilyen mese, nincs benne dircsi-szürcsi, nincs benne mesetoronymerevítő. Található viszont benne egy állítható toronycsapágy, ugyanis ennek egy McPhersonos első futóműve van, és ezzel lehet kerékdőlést adni a kocsinak, ami pályázáshoz elengedhetetlen, ehhez a futóműgeometriához. Ezen kívül található az autóban még ültetőrugó, Eibach Pro Kit, gyári gátlókhoz párosítva, és ami még plusz extra, az egy ATE Overdisc féktárcsa, a gyári betétekkel összekombinálva, ami látszólag kiszolgálja az autónak a teljesítményét és a tulajnak az igényeit. Elmeséljem a kedvenc sztorimat a Yokohama slickekkel kapcsolatban? Miután a nézők a Dunlopos már hallották, gondolom mondd el a Yokohamást is. Hát ez is Dunlopos Igen, mert- lényegében. Az, amikor öcsivel teszteltünk, azt meséltem? Nem, azt, amikor volt olyan Dunlop gumitok, ami 6-8 évig nem tudtatok megmelegíteni, ez mindig jó volt Ja, valamivel. igen. De ez más, ez más. Amikor a BMW Team Hungary volt nem most, ugye akkor előtte csináltunk teszteket, és ugye egyszer a Hungaroringen volt ilyen, hát délutáni teszt, meg éjszaka is. És ugye öcsi volt Cserkült öcsi a technikai vezetőnk, mentek a srácok, mentem én is, és úgy nem adta a köridő. A Dunlop slickekkel kellett kötelezően mennünk. És állítgattak össze-vissza, és mindent csavargattak, és akkor az esti etapra öcsi beküldött engem, hogy én este általában jól mentem, meg konstans, és akkor ment, és akkor mondta, hogy mi a baj? Tehát rosszabbat mész egy másféle, mint menni szoktál. És gondolom, hogy öcsi semmi, valahogy az nem. Mondom, tegyétek már fel valamelyik lekopott Yokohama gumit, amivel autóztatni szoktam. Dobjunk már fel 4-et, hogy már tényleg megfeszültek, hogy hányszor tekergettünk mindent mindenhova, és nem ment a kocsi. És felrakták, és azt hiszem másféle mentem gyorsabbat a kopott. Szétkopott Yokohamával. Ez egyébként mennyire kínos, hogy ezt kevesen értik, hogy Igen. a gumiba mennyire sok van. Igen. És akkor öcsi így azt hiszem így a cigizet mindig, és akkor így lerakta a kis kávéját, minden. Na jó, akkor most menjünk haza. Ennyi volt a teszt. Igen. Mert akkor mindegy. Igen. Tehát, hogy a kocsi egyébként edu-kompatibilis lett azzal, hogy nincs utasülés. Úgy talán beférne. Pont annyi a plusz hely, hogy ő befér. Kis 200, hány centi? Hány centi vagy Edu? 200? 3? 5? 5. Kegyetlen. Hihetetlen. Kicsit magasabbra ugrik nálam, lefejeli a plafont. Nagyon menő, mert el akarna indulni, de nem elindul, hanem inkább itt arrébb pattog csak maximum. Hát, és egy idő után már az is megszűnik, hogy megmelegszik. Igen. Azért tényleg hihetetlen, hogy egy jó gumi mennyit tud számítani. Milyen jó, hogy legyorsulja a kamion teherautót. Amelyik hordja be a poszt. Egyébként ez is milyen szép formájú autó. Nagyon. Az óra nekem nem tetszik, de maga a kör formája az... Hát igen, úgy látszik, hogy jobban tapadóban van rajta. 101. Egyébként még az a tempó sem vészesen rossz, ahhoz képest, hogy milyen erő van benne. Azt mondta a tulaj, hogy már nincs 265 lovas, inkább Aha. 240 valamennyire. Aha. Milyen szép egy kormánytartással vezetni. Első kör 47,929, összidő 1 perc 30,434. Mi lett a... Megszűnt az internet, mint olyan? Hát pedig rá vagyok csatlakozva.
Azt írja, hogy rá volt csatlakozva. Igen, mondom nekem is. 47.929, megyek a BMW-kbe. 840D Grand Coupé van előtte, mögötte iX-M60, de azért 330 G20-at már bőven megver, X6-ot, i8, 135i, M3E92. Nyilván a Slick nagyon sokat segít, ezt tudjuk, de milyen volt a kör? Igen, a Slick is segít, meg az is, hogy az eleje az nagyon jól elfordul, ugye így, hogy be van döntve jobban, így ezért tényleg elég pontos az eleje. Az egyetlen hiányossága az, hogy ugye nincsen benne sper, és ugye az ív belső kerék pörög forog, tehát kigyorsítani nehéz vele, az nagyon sokáig még csak pörög alatta, fölöslegesen, de egyébként a kanyartempó nagyon jó, meg nagyon élvezetesen vezethető, úgyhogy egyébként nagyon kellemes autó, úgyhogy ugye ha felvezetésben azt mondta Jani, hogy aki egy komolyabb autót gondolkozik, vagy azon ebbe a kategóriában, mint mondjuk egy MX-5 vagy GT86 és ilyen 6 hengeres játszósba, abban ez egy nagyon-nagyon jó verzió. Ezekkel a minimál módosításokkal is. Két körön egy érdekes eredmény, a pár héttel ezelőtti Bullitt Mustangnál például kicsivel több mint 2 tizeddel gyorsabb. Igen, Az egyébként mutatja a két körét, de itt azért vannak izgalmas dolgok, mert a GT Coupé 43 AMG-nél gyorsabb, Egát megy két körön egy kéziváltós 7R Golffal. Jó, de a Slick azért az... Igen, a a Slick Slick azért az nagyon sokat hozzátesz. segít, igen. Tehát azért Mert nem a rossz. Bullitton ugye egy 2-vel szolidabb gumi volt, még Igen, először, még igen, nem is az egy Slick, teljesen igen. utcai. Úgyhogy a Slick hozzátesz, de mondom, kigyorsítani nem tud, tehát akkor még gyorsabb lenne, egy kis per lenne benne. De egyébként így is tök jó, és mondom azt, hogy az eleje elfordul, az sokat segít rajta. János. De nagyon jó indulatú, úgyhogy nem kell Jó. tartani Nem tőle. olyan, mint te? Nem. És mennyi lehet manapság egy ilyen egyébként? Hát megint fölfele megy nehezebb az ára sajnos. Állapot függően. de- 52, azt hiszem te 54-jel tudtál gyorsulni, jobb lett egy kicsit a rajtod. Teljesen jó volt, abszolút. Tiéd is olyan volt egyébként a köröd, meg most rajta is azt látom, hogy ebben megint csak nehéz belekötni vagy beleszólni, mert azért ennyi erővel, meg slickkel viszonylag eseménydús, vagy eseménymentes mentek. Nagyon nem történik semmi, mert minimálisan ki tudtok mindent használni. Igen, hát ugye az a kérdés, hogy tud-e jobban kigyorsítani, mert nekem azzal volt küzdésem, ugye mindig eldifferált. A átmenetie talán a tiéd 101 volt, tehát ez picit a Aha. 103 jobb, de nem mérvadó óriási különbség. Hát ugye persze még azért nyerhetett a gumitapadással Igen. is egy kicsit. Igen. Ugye Megedik. Yokohamákkal régen mindig ez volt, hogy ez kellett egy kis idő, míg a teljes szövetszerkezet átmelegszik, nem csak a felülete, és akkor utána azért jobb. Csak 118 volt. Azért mondom, hogy nem... De Nem egy őrület. ahhoz képest meg aztán végképp jó az idő szerintem. Igen, hát hogyne. Ebből is látszik, hogy azért kanyarokba azért kell, hogy menjen. Különben nem menné 47-et, igen. Első kör 48,380, összidő 0131,072. Ott 6. Meg Hát, négy. hát 3,5, igen, majdnem ugyanazt kapta végig, Igen. igen. Már milyen szépen szedi a talajt föl, Aha, megmelegedett a kezd, igen. Már szedi a kavicsokat. És úristen, a Z4-es is most hamarosan leállnak a gyártása, mármint a mostani Z4 kifut, akkor jelenlegi állás szerint nincs utó. Nincs folytatás, igen. Hát nagyon sok minden elmúlik, amit szerettünk. A fiatalság. Az is elmúlik. Az nem elmúlik, az már elmúlt. Ja.
Jánosom, 3,5 kaptál egy körön, és 6 tized lett a 2 kör, de neked is egy ilyen nagyon kellemes, eseménymentes köröd volt. Milyen az élmény? Igen, olyan furcsa, hogy ilyen nagyon-nagyon tapad, de ahhoz képest meg ilyen nem erős, ilyen kiugróan, ugyan ilyen gurultani kéne igazából, de az meg lehet valószínűleg túl bekormányzok, és csomószor lehet, hogy feláll egy picit. És ugye olyan nagyon kellemesen, folyósan lehet vele menni. Szerintem a rugózás is tök jó ide erre a pályára, hogy nem olyan nagyon kemény, de azért kemény. Ugye egy bakpontban alatta kicsit le van ültetve, de kicsit keményebb, de semmi extra. Tehát nagyon látszik kellemes az karakter. oldalgyorsulás is, ugye a mai nap legmagasabbja, ugye. Igen, 1,38, tehát hogy az az eddigi legmagasabb. Viszont pont azt beszélgettük Csabival, hogy a max sebesség viszont 118,31, az meg nem tűnik olyan életveszélyesen soknak. Igen, az nem egy acélos. Igen, 121 a második körbe Csabinak, igen. Tehát, hogy abba még azért lehetett volna, most azért belenézek János köreibe is, hogy ott mit látunk, 15 és 1,39, tehát még jobb oldalgyorsulás, de kevesebb tempó, és 18, tehát azért a sebességet te nyerted meg a 121-jel, de azt nem nevezhetjük olyan über. De erről szó sem volt, tehát igen. pont ez, hogy ez inkább a kanyarokban jó, és én azt mondom, hogy a sper nagyon hiányzik igen, nekem, tehát hogy a nehéz. És ráadásul elég lenne benne csak egy ilyen gyengébb sper, persze, csak hogy valami. csak egy kicsit, ne differáljon ennyire. Nagyon jó kis kör volt, pici pihenő, és már is jövünk vissza, állítólag a lóerő marad, csak a márkát váltjuk. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal Az Xperiontól. Vissza is tértünk, mint a bumeráng. Csabi, Porsche, mindig szeretem, mikor Porsche van, még akkor is, hogyha kicsi játszós van, mert azért tudjuk, hogy tudtok azzal is nagyokat alkotni, és ahogy Jani már korábban felvezette, a két autó lóerőben meg hajtásban egész közel áll egymáshoz. Kicsit mutasd meg. Abszolút. Igen, ugye itt a Caymanról van szó, ami hát hogy mondjam, szerintem tévesen van úgymond lenézve, hogy a kicsi 911, mert egy más koncepció, ugye ez egy középmotoros koncepció, ez nem farmotor, hanem a két tengely között van. Ebből ez egy alapmodell, egy alap Cayman, ami még a 981-es verzióból van, ami azt jelenti, hogy ebben még egy szívómotor van, mert utána került bele a 2 literes turbo, ez még egy 2,7-es 6 hengeres szívómotor, 265 lóerő, tehát tényleg nagyon ekvivalens a kettő, csak más a súlypontja az autónak. PDK váltóval van, tehát nem kéziváltó, hanem a 7 fokozatú dupla kuplungos váltó. Én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon jó súlyelosztású autó a Cayman, illetve a testvére a Boxster, úgyhogy ez egy. Ugye a GT4-essel még nagyon-nagyon régen mentünk, ugye abban a kéziváltó volt úgymond a gyenge láncszem, de súlyelosztásban ez is ugyanaz, csak kicsit kisebb teljesítménye. Úgyhogy én nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, mert tényleg a két autó azért közel áll elvileg egymáshoz. Azon slick gumi volt, ezen viszont utcai gumi van. Igen, Conti. Egy Conti utcai gumi, úgyhogy az biztos, hogy különbség. Így nem tudom, hogy mennyire fogjuk tudni a időket összehasonlítani, de az érzést biztos össze tudjuk. János, bocsánat, hogy egyébként széria az autó. Tehát nincs benne más futómű, nincs benne más semmi se, hanem széria. Pont azt akartam volna kérdezni, amit a Csabi elkezdett már felvezetni, hogy mire számíthatunk azért a két gumi közti különbségben, mert talán a két autó között most az az egyik legnagyobb különbség. Igen, de valószínűleg ezzel a Porsche még erősebb, ugye már korábban adódóan, és kevesebb lóerőt vesztett, meg a súlypontja is szerintem azért jobb egy picivel. Meg a PDK is tudjuk, hogy az egy viszonylag gyors váltó. Valószínűleg nehezebb talán egy picivel, de én azt gondolom, hogy ilyen 1 másodpercen belül azért kéne, hogy jöjjön a BMW-hez képest. Ha még annál jobbat jön, akkor ugye a maga a kocsi akkor az őt dicséri. Igen. Maradj velünk! Hát szokásos szél feltámad. Ennyi a délutáni. Csabi nyerte a 2 kört, úgyhogy ő dönt, hogy ki kezd a Porsche-val. Mehet, Jani. Melegíthetsz. Üdvözlök mindenkit, én Pigler Soma vagyok. Ezúttal egy Porsche 981 Cayman típusú gépjármű mellett. Amiben drasztikusan különbözik a 911-es szériától, az a súlyelosztás és a motor elhelyezés, ugyanis itt a motor az egy hátsó középmotor pozíciót kapott, ami azt jelenti, hogy a hátsó tengely előtt, de a vezető ülés mögött helyezkedik el.
Ez a széria 6 hengeres boxer motorokkal volt ugye elérhető, ez egy 2,7 literes, 275 lóerős verzió. Az egyel újabb széria, tehát a 718-as Cayman, abból már csak a GT4 kivitel volt elérhető 6 hengeres motorral, az alatti kategóriák pedig 4 hengeres turbós boxer motorokat kaptak. Ez egy ízig-vérig, tökéletesen lineárisra hangolt, szívó boxer motor, ami minden fordulaton tudja azt, amit kell, gyönyörű szép hangja van, 4005 és 6005 között tudja gyakorlatilag ugyanazt a nyomatékot, tehát egy tökéletesen jól ráautózható teljesítményt biztosít az autó, egy 50-50%-os súlyelosztással, igazából gyárilag tudja azt, ami ahhoz kell, hogy kimenj vele egy pályára, élvezkedj, és utána hazamenj. Szép a formája. Ugye? Teljesen. Azért ezek a Stuttgartba tudnak rajzolni, rohadtak. Igen, teljesen jogtalanul van lenézve a Cayman, meg a Boxster, Mert azok, akik irigyek, azok elkezdték elmagyarázni, hogy szegény ember 911-ese, de valószínűleg aki ezt mondja, annak még erre sincs. Tehát én értem, hogy lenézik, de fölöslegesen. Örülne az egy kis popsim, hogyha egy ilyenbe tudna ülni például. Tehát. Kívülről olyan kicsinek tűnik, de belül két embernek nagyon kényelmes, és egyébként még praktikus is, mert ugye ebbe a középmotoros építési forma miatt nem csak elő van egy csomagtartó, mint a 911-ben, de még hátul is. Egy fűtött, mert hogy a motor fűti. Igen, tehát oda mondjuk csokit ne rakjál. De hátul is van csomagtartó. A fagyasztott bevásárlás nem ott visszük haza. Hát, max a sarokról. Jó, nem drámai, csak azért átmelegíti. Hogy ez mennyire igaz, egyszer Cipruson a kinti barátaimhoz voltam hivatalos egy ilyen komolyabb sütögetésre, és nagy mennyiségű sör és finom húsi kellett érkezzen, és az ember a 911-esével ment el bevásárolni a haverom. És megérkezett, és úgy rendre vártam, hogy mi fog történni, és kinyitott a csomagtartót, és szedegette ki a söröket, meg a büdös nagy húsokat előről. Igen. Annyira vicces. És megoldotta. Hát abban a nagy csomagtere van előre. Igen. Elfér egy csomó minden. Az egyébként az hasonló. ugyanaz. Igen, azt hiszem 53 volt, vagy 54. Igen. Tehát, hogy viszonylag hasonló. Én nagyon kíváncsi vagyok, hogy tényleg sikerül-e. Ugye nyilván ez nagyon gumifüggő lesz. Persze. De nekem, meg szerintem a nézőknek is az is egy bizonyíték lehet, hogy kb. Mennyit számíthat egy ilyen slick meg egy utcai gumi közti különbség, hiszen nem ugyanaz a két autó, de közel azonosak, tehát egy arányszámot azért fogunk látni. Persze, meg az érzés is, meg... Azért ez is milliméterre pontosan teszi a dolgát. 105, tehát a tempója az alapvetően gyorsabb, mint a BMW. Igen. Figyelj, én azért mondom, hogy a Porsche ebben elképesztően jó, és ez a nagyon ritka, hogy nem csak a csúcsmodell képes arra, hogy élményt okozzon és pályázzál vele, vagy csak egy szerpentinen egy jó ízűt autózzál, hanem bármelyiket veszed, akár az alapmodellt a sportautók közül, az mindegyik a maga szintjén nagyon jó harmóniában van, és például mindegyik az alkalmas erre, és ez nagyon kevés autónál van így egyébként. Ez kevés márka tudja mondani nagyon magáról. Kevés, konkrétan nem tudok másikat, de annyira kevés. És a kanyar közepétől tud kigyorsítani, az is óriási dolog. Igen. Nagyon kíváncsi vagyok. Első kör 47,622. Akkor Hoppá. őt dicséri. 1 perc, Hoppá. 30,078. Akkor az még gyorsabb is, nem? Igen. Igen, mert 47,9 volt, ha jól emlékszem. Igen. De mindjárt nézzük. Itt van. Hol látom? 47,929. 49,29. 47,622. Wow. 1,30,0 és két köröm pedig, hol van? Az én itt van. Ott van. 1,34. 1,34, az 4,10. 1,30,0, Aha. 4,10, és egy köröm meg 3. Aha. Tehát azért akkor az Érdekes. átmenetben azért sokat vissza tud hozni, vagy... Hát, vagy valahogy, Igen. igen, összesen.
1/10 marad. 1/10 marad a második körére. De érdekes. De az akkor nagyon, nagyon ezt dicséri. Igen. Hát fiam, van mit értékelni, Ja. mert még 3/10-vel gyorsabb, mint az én. Nagyon mélyről tudták kigyorsítani, és nagyon szép tiszta körök voltak, 47.622, 3/10-del veri meg az én egy körön, és 4/10 marad két körön, tehát valószínűleg azért az átmenetben a slick sokat hoz. Összességében nekem nagyon tetszett. Milyen az élmény, addig nézek még összehasonlításokat. Ugye, már melegítés alatt mondtam Edunak, hogy meglepően jó tapadása van ahhoz képest, hogy utcai gumi. És igazából végig az volt, hogy pont annyira erős, hogy ha nagyon erőlteted, akkor egy nagyon picit így csúszkál a hátulja, de hogy igazából tök jó tempókat végig lehet, meg nagyon jó a kocsi egyensúlya, tehát belengeded a kanyarba, és csak kanyarodik. Tehát egy pillanatban volt az, hogy megtoltam volna az elejét, nagyon kellemesen működik. Érdekes módon ezt a nagyon kellemes egyensúlyt azzal ki lehet billenteni, ha megérinted a rázót, és kicsit is attól már egyből túlkormányzott. Ezt utána elkezdtem kihasználni, hogy ahol úgy éreztem, hogy segít egy picit, ha befordítom, ott feltettem mindig az elejét, és akkor tényleg szenzációsan jól lehet vele menni. Nagyon kényelmes, nulla izgalom, tényleg. Amire Csabi kiutalt korábban, hogy a GT4-essel mentünk, az 1 másodperccel gyorsabb volt nála, és van egy Cayman-esünk 46-400-ba, de azon kívül viszont csak Porsche-n belül is azért 997, 992, pont egy GTS, ver meg Boxstert, ver meg Macant, ver meg Cayman-t, tehát ez egy nagyon jó idő szerintem összességében. Nagyon könnyű a kocsi, és ez itt nagyon érződik rajta, hogy... Hát, uram, Na, egy jó kört tegyen bele, aztán még gyorsan is mehet. Meg hát ugye időben kinyitottam a hátsó szárnyat, az sokat ugye, segített. az segít. Felmerült bennem az imént, nem tudtam megszólalni, amikor rákérdeztél arra még a múlt héten, hogy ezt átnyomjuk telin? Hát ezt nekem kell tudnom. Ezzel is egy picit azért beleöblítettem. Igen? De nagyon picit. Ugye Azt tetszett, hogy ilyen nagyon pontosan tudtál menni. Igen. Itt például láttam, hogy innen tudsz kigyorsítani Igen, középről. Azért az óriási. A rajt nem volt olyan eszeveszett, Nem. 54-ig tudtál gyorsulni, az nekem olyan kicsit olyan negatívan volt meglepő. nem mertem úgy nagyon nagy gázzal. Nehogy a kuplunk azért. Hát nem csak a kuplunk, hanem hogy nem voltam benne biztos, hogy üzemmeleg a hátsó gumi. Aha. Hogy ne inkább ne kapaljon, hanem csak menjünk. Csabi, akkor lehet, hogy a programot föl fogja rárakni. Igen, valószínűleg így már, hogy meleg a hátulja, így már lehet vele jót rajtolni. Hát minden esetre azért ez a 40, tehát hogy ez a 47.6, ez az sem feltétlenül jó irányba megmutatja, hogy mennyit számít a slick. Hát. Igen. Aha. 56, tehát 2-vel tudod jobb lenni a te rajtod. Annál többet számítottam a programtól, de azért az 56 nem rossz. Olyan szép formájú is autó. Nekem ez nagyon tetszik ez a Cayman. Ez a második generáció. De 108, neked 105 volt, úgyhogy az is jó. Tehát ez egyre jobban prognosztizálja, hogy még fog tudni javítani a körön. Azért az akkor viszont kegyetlenül jó idő lesz. Igen. Hát nagyon kíváncsi vagyok. 46. Első kör 46,557-es, összidő 1 perc 28,280. Azt a 1,82 körön. És 46, mennyi volt a tiéd? 46, 7, ha jól emlékszem. Tehát
Úristen, nagyon-nagyon sokkal gyorsabb, te jó Isten. Hogy megveri a fehér GT4-et már. Aha. Atya úristen. Akkor a pálya is gyors most Valószínűleg egyébként. gyors volt, igen. Jézus ereje. A110-esnél gyorsabb két körön. RS5-nél, Huracannál. Ez pedig ugye az teljesítményben hasonló a Igen, Alpine, igen, csak elvileg könnyebb autó. igen. Azért pont észrevettem. De hát a nagyon szeretett GT86 kompresszornál is. Úristen! Na, Megvetted a GT4. Megveted a GT4-et? tényleg? Aha. Igen, 46.557 és a GT4 volt ez a 46.666. A francba. Már elnézést. Igen, de ennél Ezek mondok, szerint vissza kell mondok hozni a csúnyábbakat. Két körön az A110S-nél, ami ugye kicsit erősebb, meg még könnyebb is, meg egy marha jó sportkocsi, de Huracannál, kompresszoros GT86-nál, Yaris GR-nél. Taycan Turbo S-nél, Yaris GR-nél. Pedig tényleg, amit Jani mondta, hogy izzadság nélkül. Abszolút, a tiédbe se álltunk. Az volt, hogy a rajtprogram miatt már 2-vel Igen. gyorsabban rajtoltál, az átmenetid még 3-mal gyorsabb volt. Tehát látszott, hogy mindenhol egy picit gyorsabb vagy, mint Jani, de egyébként meg kívülről ember nem mondja meg, hogy ez ennyire gyors. Nagyon élvezhető. Tehát ez igazi rohadt sleeper kör volt. Igen, nagyon élvezhető. Elképesztően jó autó. Most nem azért mondom, mert hogy Porsche és ezt kell Hát, mondani, de hát- hanem egyszerűen de ezt mutatja a stopper Erről is. nincs mit beszélni, igen. Ezt mutatja a stopper is, tehát ilyenkor mindig nyugodt vagyok, hogy akkor dicsérek egy autót, amikor a stopper is alátámasztja. Az milyen kemény a kanyar gép. Nagyon meglepő. Az Eddig ilyen 1.38-39-ek Igen. voltak, ez meg 1.61 utcai gumin. Igen, szépen fordul nagyon. Úgyhogy én nagyon élveztem. Próbáltam hamarabb gyorsítgatni, pont azért, mert hogy a teljesítménye azért az visszafogott, és ezért próbáltam nagyon hamar gázt adni már, mert ugye így se csúszik el a hátulja. bejött. Izzadság nélkül szenzációsan jót lehet vele autózni. Én nem nagyon tudok szóhoz jutni. És ez az, amit mondtam, hogy ez egy alapvető. Igen. És olyat mész vele, hogy nem. Igen. Elképesztő. Max sebesség 124, Teljesen jó. nagyon durva. Már a fék is 1.16, tehát az is egy nagyon szép. Hát, De ugye a 124-en látszik, hogy nem a egyenesben. Nem az megy. egyenesben nyeri meg. Nem, Meg hát az egyébként 1.61-es kanyaron most, ha mutat. csak a féktávot nézed, ma nagyon kevés autó volt ennyire nyugodt féktávon. Tehát például a sikánhoz lassítva fékezel, és közben ugye vannak két rázókő, és tök nyugodt marad az Én például autó. emlékszem a múlt hétről, hogy az rohadt idegesítő volt. Ugye? Mikor odaérkeztünk, igen. De ez annyira stabil ott is, és nem kezdi el se a hátulját, se az elejét, nem tolja meg semmi, szépen elfordul, és teszi a dolgát, tehát, hogy alapfutóművel már elnézést. Tehát, hogy... Na, Á, ezért mondom, R8 VT Spider egy körön, meg Jézusom. Nigelnek az egyébként nagyon sokat javult ideje. Az van pár ezreddel mögötte a Subarunak. Meg hát tényleg sorolhatnám, botrány is. Lusso Ferrari. Az kap 1 és 2 körön is tőle. Ez nagyon durva. 46.557. És hát mondjuk jó bebizonyítottátok, hogy mennyit számít a slick, köszi. Veletek is műsort csinálni, bazdmeg. Ezek voltunk mára, nagyon szépen köszönjük, hogy most is itt voltatok velünk. Jövő héten találkozunk, addig is Insta, Facebook, YouTube, jövő héten pedig Lap Timing. Sziasztok! A következő héten egy olyan autót hozunk, ami nekünk nagyon fontos volt, hogy itt legyen, de szerintem nektek is, akik a másik oldalon ültök a kamera túloldalán. Ez pedig nem más, mint az RS6-nak a legújabb változata, abból is egy Performance Plus változat. Hosszú, kombi, nehéz, gyors, minden egyéb. Gyertek Lap Timingot nézni! Modell és hobbi. A modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu.
Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.